beszélgetést. Én szokásom, hogy szíve nem tudnám az időt, hanem nagyon nagy szeretettel bemutatnám először is a vendégeinket. A rendezvényünk fővédőjének Magyar Bálint Oktatási Miniszterúrnak a képviseletében dr. Csunka Csabáné, az oktatási Én annak nagyon örülök, hogy itt visszatérő, ismerős arcokat látok, akik azt lehet mondani, hogy 99 óta a kezdeti időszaktól itt megtisztelnek bennünket a látogatásaikkal, megtisztelnek bennünket azzal, hogy propagálják a parasztörzsök műveit, mert mi erre hivatottunk annak is, hogy megalakult. Én majd talán a zárszónál kicsit talán többet mondok. Felkérem dr. Csonka Csabáné, az Oktatási Minisztérium főtanácsosát, hogy pár szóval viselem, hogy kedves kis rendezvényünk. Kedves egybegyűltek, elnökség. Szeretettel köszöntöm mindannyiunkat, és megtisztel ön számomra, hogy itt lehetek önök között. Én a magam nevében, és engedjék meg, de mindenek előtt dr. Magyar Bálint miniszter úr nevében kívánjam, hogy ez a szívékezdeményezés, amelyik most már 5. éve nagyon szép eredményeket mutat föl, minél sikeresebb legyen. Nagyon szép cél érdekében fogtak össze ezen a területen, és úgy gondolom büszkék lehetne mindazok, akik ebben a munkában segítőként, szponzorként beléálltak ennek a alapítványnak. Én magam olvasnivalókat kaptam a mai napra készülve, meglehetősen későn érkezett hozzám, de nem tudtam letenni a kezemből. Elsőként nem tudtam letenni Nagy Bálint önéletrajzi kiskönyvét, hol van már a Paraszt című kis műtemény. És ugyanazt éreztem, amit ennek a vezetőjében Belcsek Ilona annak idején megfogalmazott. Engedjék meg, hogy idézem, mert nem tudtam szebben elmondani. Tulajdonképpen a él bennem, vagy ha nem kérdezi a vágy egy szilárd és emberek vállalható múlt után, egy nem csak eligazítást ad, hanem az önbecsülés és méltóság forrása is lehet, és amelyik megengedi terűvel viszonyulni az élethez. Nagy Bálint élete jó rész ezt jelenti számomra, jól lehet helyes igazodás lehetetlenségével együtt. Nagy Bálint életpéldája erevenembe vágott parasztőseim mozaik kötőzei az ő segítségével összeállni áll, látszanak. És nem csak a múlt ez, hanem az üzenet is. Üzenet a túlélés, az emberi együttérzés és együttműködés lehetségességéről. Azt gondolom, hogy ez a találkozás, amit itt létrehoznak minden évben, ezeknek az üzeneteinek a közvetítése, a parasztörzsök üzeneteinek a közvetítése, akik már nincsenek közöttünk, de gondolataikkal bennünk vannak, és az még élőké, akik gondolataikkal, érzéseinkkel megmutatják azt az emberi méltóságot, azokat az értékeket, amelyek mentén érdemes megmaradni, érdemes hirdetni, hogy ez a parasztköltészet, amely a mi műveltség anyagunkban, azt gondolom méltánytalanul elhanyagolt helyen szerepel, újra rangot kaphasson. A nevelőoktató munkában, az iskolákban néhány éve a nemzeti alaptantesz szellemiségéből következően a hon és népismeret egy nagyon fontos keresztantervi téma. A művészetek témakörében újra nagyobb szerepet a népköltészet, ezen elsősorban természetesen a már ismert és hagyományjal rendelkező népzenei, néptáncbeli dramaturgiai részleteivel, és azt hiszem, a továbbfejlődés és a jövő lehetősége kimutatkozik meg az, hogy a és a múltól is többet tudunk, több versei, írásai megismerhetik tanítványai. Tulajdonképpen most is lehetséges, hiszen minden
minden településen maga döntje a nevelő testület, hogy a honis népismeret keretében milyen anyagokat dolgoztál. Én azt hiszem, hogy például itt ebben a kis faluban nem mulaszthatják el, hogy az itt született költő írásai versét megismerhessék, és nem mulaszthatják el valószínű, hogy megemlékezzenek róla, amikor erre alkalom kívánkozik. Itt ebben, ugyancsak ebben a kötetben a gondolatok között találtam rá egy érdekes dologra, mert hiszen a parasztíró, parasztköltőnek igen mindenről van vélemény természetesen, és itt egy részletben utal az író arra, hogy az a helyzet, hogy az iskola akkor jó iskola, ha jó benne a tanárok. Miért volt híres a pápai kollégium bevétel, a debreceni, a sárospataki, és is tovább. És leírja, hogy szerintem miért volt jó. Üzenet a múltból, üzenet a jelennek, megfontolás a érdemes gondolatot. Én azt kívánom mindannyiuknak, hogy ezen a napon örömmel, sok élménnyel gazdagodva őrizzék tovább ezt a szép hagyományt, és még egyszer köszönöm, hogy így lehetek. Szellemi örökösüknek, szent lelküknek érzem magam. Szavai nem rendelkezik. Hozzájuk közelít lába. Karcolt sebei gyógyulnak. Most azokat kell ápolni. Múltat szántó barázdáink, pacsirtadal várnak megint. Paraszti sarjai. Lelkükkel együtt lógunk. A csodát is lehet mérni. Ezt tedd velünk emlékezet. Szárnyalásai tőlük is vannak, s velük repülhetek. Újra kévéket bontanak, csaréte nem sejlő álmok. Kemencében kisült kenyér a szántban. Omlós falatok, paraszti sarjadék vagyunk, lelkükkel együtt lobogunk. Az elmúlt s élő készfogás olyan, mint a reménykéve, vagy mint a parasztköltészetnek méltó fentelése. Már csak emlékként maradt a kakasszó és vigófütty, de a szekér sírásához is átélt emléket kötünk. Paraszti sarjadék vagyok, lelkükkel együtt lobogok. Viharlámpa tükörképe, Szent János bogár fénytánca. A halhatatlanságuknak búzavirág a jelképtára. A földnek csodaszíne, erdőn, mezőn, réten lát. Sors keresztjüket vállalom, napot ébresztő a vágyam. Paraszti sarjadék vagyok, örökre velük lobogok. Esereget lebecsülni azért ma sem szabad, mert ha nem is járt egyetemre, megérti a költő szavát, és megbecsüli hozzáhajló harca találkozását. Az én számmal milliók szólnak. Tehát úgy nézzetek reám, nem magamért emeltem szót, jó uraim, nem ám. S akárhányszor elparancsoltok, én mindig újra megyek, mert nem enged félrevonulni egy gyalogos sereg. Dal nem törődne, szíve van a termőkör. Nem kérdezik az óhaját, nem értik meg a sóhaját. Arany ezüst szívnek nem bér, cserébe csak hű szívet kér. Hisz föláldoz mindenért, benne rejlik jövőnkünk. Télen áron értünk dobog, figyeljünk rá, hát ha zopog. Szeretettel csitítgassuk, amit kíván, mi megadjuk. Megérdemli hűségünket, tőle kapjuk kenyerünket. A földön mi virág díszlik, szívéből nő, nekünk nyílik. Hegedűs Jakab,
Isten vetése. Ez az öreg föld Isten vetése. Mégis úgy hívják a síralom völgye. Búja vetése tele gyomokkal, napfényes eget tele korozsnak. Ó, mi sok rossz magot vetettek a földbe, melyből csak a viszágy termeli örökre. Bőséget és hiányt egyaránt meglelni, képes ezért egymást az ember megölni. Hiába e vetés, ha nincsen Isten áldása, mindennek az ára örökös pusztítása. Beérezte vetés már az aratásra, vigyázva készülni az elszámolásra. Jó magánnyal adjuk át az unokánkat. Teremtsen ez a szebb és jobb világot. Nőjön ez a vetés Isten áldásával. Éljenek békében a nemzetek egymással. Óvjuk meg a vetést, teljes pusztuláskör. Fogjuk le a kezet a tűz gyújtogatástól. Vigyázzunk-e földre, hisz ebből csak egy van. Mert ha nem vigyázunk, nagyon hamar meghal. Bolla Sándor, nem ott születtem. Jövök. Hogy honnan, ne kérdezzétek. Jöttem a mélyből, jöttem közétek. Nem ott születtem, hol gépek járnak, s az ifjat hívják aszfaltbetyárnak. Én ott születtem, akárki kérdi. Hol a tudományt az élet méri, hol az ifjúkor gondredőt nevel, s vállán mázsányi élet súlyt emel. Én ott születtem, hol zeng a csali. Járom az élet rögös útjait, akárki kérdi, ki vagyok, ki hát. Őszi ugarom, rőtes vadvirág. Páfai Lajos, aratás. Tikkasztó nyár, szélserető. Aratás van kaszapendő. Hányadszor már, ki tudja azt. Még lesz vetés, mindig aratsz. Hullámzik a búzatábla, kaszát meg a sarlót várja. Nincs már kaszás, csak szerelő. Kávét főz a marokszedő. Még szerencse, ott van a gép. Harap, csépel, örül a nép. Ha ránk várna, Uramisten, éhen halnánk bizony Isten. Nagy Lajos verse. Tudod, anyjuk, ha majd nagyon megöregszünk, aztán már csak ketten leszünk, reggel megrakom a tüzet, behordjuk a kútról a vizet, megvágom a fádat. Te meg ennek ellenében békességünk szent nevében befogod a szádat. 40 év múlt el azóta, s ma is az anyjukon dolga a kútról vizet hordani, kályhába tüzet gyújtani. Én is tenném, de nem bírom. E néhány sort is úgy írom, melegít a kályha tüze, meg az anyjukon jó szíve. Nagy Imre, arató kéje. A hold most szép ezüstös sarlós, az arató kötelet hánynak. Éjj Zsoltár a búzamező, fajkos kette legénynek lámnak. Banda gazda pipára gyújtott, fölfeckelt szeme vigyáz nagyon, majékkalásszal álmot űz, mely bukdos fakus torson csilla. Ez az éj az arató kéje. A hold most szép ezüstös sarló, s fénysugázik a búzakéd az Isten áldott hóna alól, amint öleli a búzamező, kiver álmot tartva kezében. Mennek számára nincs akkor az aratót fáradt szemében. Úgy bolyong, sok gazdátlan álom, hogy Isten gyűjt össze egy nyájba, s könnyüket elhinti mosolynak a kenyérbe és a kalácsba. Kara Lajos, közhírré tétek. A becsület az életünkből elveszett, kerestetik. A szerencsés megtalálónak
Csak jutalom ígértetik. Segítségül talán annyit, hogy van, ahol létezik. Amikor megszületünk, életünkkel együtt kapjuk. Emberi mi voltunk törvénye, míg élünk, megtartsuk. Aggodalomra semmi jó. Az ember a jóra hajlamos, majd megérti, hogy magának árt, ha a ritka kincsére nem vigyáz. Két végül az égek, de nem bánom én. Csak adjon fényt és sok-sok meleget. Boldog vagyok, ha mások érdekedek. És majd egyszer a rólam kedvem kihúz és elég a víg, szóljanak halandok majd a versenyért. Vigyék széjjel szerte a világot. Akkor tudom, hogy nem értem hiába. Köszönöm. Árva madár, egyik ágról, másikra száll. Hát az ilyen árva, mint én, hogy ne bujdokolna szegény. Kinek van, kinek nincs kút az udvar. Látod, édesanyám, miért szültél a világra? Inkább dobtál volna az a varos Tiszába. Tisza vize elvitt volna jeges Dunába, hogy ne lettem volna. Nincsen sárga rózsa, csak a sárga levele. Nincs szeretőm sejhaj, mert elhagyott örökre. Ha elhagyott, nem búsulok, elment örökre. Ég a síron túl is, míg a föld alatt is, csak ő jár az eszemben. Ősszel érik babám a fekete szőlőt. Te voltál az igazi szerető. Bocsásd meg, ha valaha vétettem. Ellenedre babám rosszat cselekedtem. Kinek varrod babám azt a sejemkendőt? Neked varrom, hogy legyél szeretőm. Négy sarkában négy szál fehér rozmaringot, közepibe babám, hogy szeretőd vagyok. Ulla Szilva a fáról, most jövök az a nyáról, ej, hajrica, rucca, kukorica, delce. Egy ára lehajlok, a szeretőd elhagyok, ej, hajrica, rucca, kukorica, delce. Ha elhagyod egy hétre, elhagyom én kettőre, ej, hajrica, rucca, kukorica, delce. Ha ő elhagy kettőre, elhagyom én örökre, ej, hajrica, rucca, kukorica, delce. Kis kalapon fekete, páva tolla van benne, ej, hajrica, rucca, kukorica, delce. Hol áll a
csodák ölé lágya a kismama. S ahol kiért a remetek ölnél, fehér világos fáborokanak. Szép tavasz van, merre a szem ellát. Minden virág, az élet is virág. Már délütötte időben állok. Mégis olyan szép a világ. Minden bokor tele van madárral, zeng az ének, berendül, édes. Az eltűnőjét elfeledve, újra forrom fel a vérem. Daloljatok bele a szívembe, daloljatok tarti virágot. Susog kis csobbanókata, tarkatorú édes kis madara. Száj kis patak a tengerek felé. Ki tudja, ott lesz egy világos part. Egyszer már régen én is elmentem, s boldogtalanul szomogtam a dalt. Rám borul a világok illata. Egy percre halkan, lemnyom szemem. Jönnek a régi emlékek. De sok tavasz volt az életemben. Mellettem a keskeny gyalogúton, mely az ősi várhoz fölvezett, kibomlott szívű boldog ifjú pár, csókok között dalolva léteget. Tavasz, édes boldogság tavasza, érted lobog a szív, az érzelem. Járt édesen a szívnek fújjai, tavasz zsongású virág. Nagy Bálint, én oldalam. Alszik minden, a kicsi falura, csillag vigyáz, és a harag útja. Valami halk öröm hull a holdra, a kis falut fénnyel tele szólja. A vén hársak éles suttogása, mint szerelmes ajkak vallomása. Alszik minden, egyedül én járok szépen szívvel, mint Herman királynő. Bolyomva, valamit úgy keresnék, hol vannak a régi nyári esték. Muzsika szó, nóta a kis padon, titokban csók, forró az ajkapon. Alszik minden, egy utcába érek, itt most a fák lágyabban zenélnek, mintha a múlt visszatérne, megyek a régi köveken félve, s megállok most a szent hold alatt. Bódult agyamba forró vér szalad. Itt áll, csendesen, ez a régi ház, előtte halkan vér efer ugyált. Lakója, mint a sóhaj, messze szállt, s az a kis ablak örökre bezárt. Letérdelem. Elnémult ajkon tört énekem, mint néma sírhalom. Alszik minden, álmodik mindenki. Olyan jó most így egyedül lenni. Szívemben sír, minden régi emlék. Jaj, csak még egyszer visszatérhetnék. S megyek tovább, mint szél a hegytetőn. Összetörtem, fájom és vélezem. Nagy Bálint, alkonyom is hét a bakokat. Alkonyelből fájja a halkan, csendben járt az állat. Körülöttem vadvirágon, fejem felett csalogányok zengenek szép imádságon. Vadvirág, tehát nem is messze. Fújja szó cseng a csendbe, bátor legény fújja. Fáj a szívem, nagyon. Nagy falat fűnhevelgett a pásztor tűzlángja mellett. Mert pásztor tűz is van ám a bakony füves oldalán. S ha jön az est, jön az álom, tele holdas éjszakákon, mikor a fák kísértenek, a tüzet a szív védje meg. Kergetőznek itt az árnyak, az álmok itt muzsikálnak. Odébb megyek, nyárhoz áll. Nagy fák között őzet látok, nem fél tőle, nem szalad el. Titokban mégis rám figyel. Neki is van boldogsága, övé az erdők világa. A hegygerinc, a friss gallyak,
a csörgedező hűs patak, ami az erdőt illeti, jókkal övének tekinti. Odén megyek, járdogálok, valami még zenét hallok. Gerlék búgnak, vadgalambok, mint az ünnepi harangok úgy sírnak az erdőségbe. Beestek a szerelembe, találkoznak szíven, dalom, csókolóznak az ágakon. Suttog, zenélik minden áll, de szép erdei boldogság. Ellopozok lábújakon, itt az idő nem zavar el. Tovább megyek, jártogálok, füves tisztáson megállok. Közepén százados vénfa, háncsai vésve, vágva. Belevésve betyár neve, betyár szívből, betyár éne. Elmesélné, mennyit látott. Itt tanyáztak a betyárok. Szentségfa volt az a vénfa. Balta bele volt vandalva. Pandúr erre sohasem járt, került az átkozott fát. Pár lépésre hozzák közel, hol a véntölgy földet ölel, a borostyállomban odé, táton lesz sziklasadék. Belépem a sziklavárba, betyárok volt barlangjába. Kőbevésett asztal, való, elhagyottak zöld bohások. Minden ódon, minden régi, már a betyárkort felejti. Itt volt egyszer régen fogva az uraság szép leánya. Reálváltak egy éjszakát a betyárok, elvadolták. Talán nem is úgy lopták-e? A betyárral önként mente, s lett az erdő rengetegbe betyár legény szeretője. Dalcsenget mindig ajakán, így mesélte ezt nagyapám. Tovább megyek, járdogálok. Valami rompolat látok, dűledező, rosszant falak. Rég leomlott a vakolat, körülre nem halt hű, virág, tájéken csendű, némaság. Az udvarán a vén tölt fel, mintha a bújtat szokognál. Pedig volt itt egy forlárma a betyárok világába? Cigány húzta, betyár járta, s fokos volt a gerendába. Betyár nézek mélyen be, csárdás néz szép szemébe. Ha jött a csendbiztos, a zsandár, fák között eltűnt a betyár. S lépteim nyomot belette, a bakom vad rengetegje. Tovább megyek, visz az arcon. Szeretlek, drága, szép bakon. Fáradtan hajtom fejem, erdeiden szívem viher. Csodásak a hegygerincek, ha vérző alkon szállja meg. Szívem repül, s feléd száll, örök természet, ideál. Nagy Bálint, nem én akartam. Bocsássatok meg, nem öljöttem. Áltatlanok vére rám nem tapad. Engem is épít be az Isten. Úgy érzem, itt az én is leszakad. Hová mentek? Hová menekültök? Erre minden kiégett rom, üszöm. Nem én gyújtottam fel a mezőkön az aratásra megérett kalász. Máshol érett a szennyes vadösztön, más viseli a rothadó koronát. A levegő, a víz is átkozott, sötétbe bújt a nap, leáldozott. Szomorúan nézem a dombvizét, amint lassan, csendesen hömpölyög. Koromfölden gránát tépte sebét, s aggasztján jön, életért könyörög, és hallom a szörnyű vadordítást. Meg kell halnod, a te időd lejár, és meghalt itt, jaj, már minden élet. Nem nyit ki a szív, nincs más terelem. Az Isten napjai már elkésett. Kín és félelem táncol az idegen. A gyalázat bélyeg elő rajtam. Bocsássatok meg, nem én akartam.
Nem én gyaláztalak meg asszony népség állatmódra, az én vérem tiszta. Csontá dermedt a sok fiatal szépség, fegyver dörren, és hörgött az éjszaka. Szívetekben égő rony maradtam. Nem én akartam, nem én akartam. Nagy Bálint, fájó látomás. Kiballadt az állomásra. Volt szememnek fájó látomása. Síró anyák gyermekük kísérik, nagy alárma át a falon végig. Fiúk, lányok mennek vígan búsan, nem marad itt egy sem a faluban. Szívemben, mintha tört szúrnának, lombja szakadt le a paraszt fának. Hová mennek? Miért megy el valahán? Idegen lett nekik a föld talán. Hamis játék hagyja a szíveket. Nem terem a föld elég kenyere? Indul a busz. Könnyezve beintve. Mintha vissza soha se térnének. Egy fájóni. Isten veled kicsim falomtorna. Szállanóta már elhányogott. Az én fiam is ott megkötött. Átokká lett a föld a barátta. Neki sem volt itthon maradása. Alig bírom könnyemet tartani. A szentrőnél kell elmaradni. Mi lesz? Mi lesz velük az életemés? Mennek, mennek, elvölgyeltek arra. Én állok csak, hogy férje hajtom. Egymagamban búsan gondolkodom. Vihar zúj át a barakudalom. Lesz-e még kormelyek szépe vágya? Lesz-e még szememnek szép látomása? Akad-e még olyan most vissza, ki ezeket visszaigazítja? És Vart Mariant és Rejtné Bacsádi Máriát is helyezték el a kiterültet. Alapítványunk nevébe pedig szeretném megkérni Özvegy Nagy Bálintnét és Ifjabb Nagy Bálintot a helyezéssel. Néhány gondolatot mégis szeretnék elmondani, mert nagyon jó érzés volt délelőtt hallgatni az általános iskolások egy csoportját, illetve a felnőtt szépkorúak versmondását hallva. Mindig valami fajta jó érzés, tisztelet és szeretet fogja el a befogadó, hogy honnan az erő, honnan az a fajta hit, amellyel a szépkorúak vagy a felnőttek kiállnak ide, eljönnek és elmondják a költők gondolatait, mély átérzéssel tolmácsolják, és honnan van a diákokban, a fiatalokban annyi lelkesedés. És azért örülök mindig, hogy a két korosztály együtt van és a döntőben közösen lehet őket hallgatni, hogy ők ezt az utat ugyanúgy tovább járják, ahogy ők előttünk járnak. És kívánom nektek, fiataloknak, az eredményektől, a helyezésektől függetlenül. Itt azt hiszem, hogy mindennél többet ér az, hogy a ti munkátok egy olyan értéket képvisel, a felkészítő tanáraitok olyan élményekhez segítenek hozzá azáltal, hogy elhoznak egy-egy ilyen versmondó versenyre, hogy átélitek ennek a
mély érzéseit, ez összetartó erőt, ezt a kapcsolat, ami minnyájunkat összehoz, összefog. Nem tudom, hogy itt a szűk hazánkban, a mennyében biztos vannak hasonló versmondó versenyek, de itt valami fajta másság történik. Valami olyan különös érzés, amely kicsit tovább lép a hétköznapi dolgokon. A gondoskodás. A szervezők mindent megtesznek azért, hogy ez a csapat évről évre itt legyen, együtt legyünk. Hiszen egy év kemény munkája, évről évre, ő holnap már elkezdi a jövő évi versenyt szervezni, és kemény áldozatok árán, de mindig összejön egy kötet, amelyet vigyetek úgy haza, hogy a szíve, lelke, szeretete benne van Nagy Bálintnak, az édesapja örökségét adja tovább, és benne van azoknak a költőknek, akiknek a verseit ő évről évre antológiába gyűjt. Benne van az egész nagy család szeretete.